Üdvözlök minden kedves nézőt, én Palás Rata vagyok, és itt is lennénk a Five Nights at Freddy's 4. részével. Avagy nem a játékban, én nem értitek így, videórész. De... akkor... ezek miért kapcsolódtak vissza? Ezeket nemrég kikapcsoltam. Oké. Akkor 4. night. Harmadik az... hát elmondom, hogy nem elsőre sikerült. Mert amúgy meghaltam videózás közben, és akadtak dolgok, szóval negyedjére. Szóval sokszor meghaltam, hogy csak negyedjére sikerült rendesen felvenni, mert akkor nem jött semmi. Most fecsik a speedrunnol. Night eleje van! Uss! Nem mondhatsz semmilyen érdekeset. Jó, Csika most a mosdóban van. Eltelt 4 másodperc. Foxy az mindjárt ki is jön. Mert amúgy jobb dolga nem lenne. De tényleg itt mi történt? És Csika még ott van. Bonnie az még mindig a színpadon. Akkor milyen lesz a 5. meg a 6. éjszaka? Hogy a 4. is már így nyomatom. Úgyhogy már Csika már megint rage-el. Figyelj, attól függetlenül béna vagy Fortnite-ban, ez nem azt jelenti, hogy szét kell verni a konyhát. Hát így jártál, ha nem gyakorolsz. Ja, hát ez biztosan nem fog elsőre sikerülni. Igaz, hogy tegnap is ez sikerül, de... Jó! Egy éjjem van, Pali! Mit akarsz? Freddy az azt sem tudom, hogy hol van. Bonnie-t látom, Csika az konyhába. Golden Freddy az nem jön még, remélem nem is fog. Összeszorom majd magamat. Senki sincsen a stage-en. Jó! Elindult a zene, és itt van Csika. Ja, Csikának nem annyira örülök, el is takaríthatná magát innen. Elhúzhatná innen a seggét. Jön. Van-e? Csika. Hova? Visszamentél a WC-be. Aha. Freddy is ott van? Nem. A Freddy most nem találom. Elvesztettem Freddy Fazbert. Elvesztettem egy egész robotot. Hogyha ezért holnap nem rúgnak ki, akkor semmiért. Hú, ma lehet, hogy sikerül ez a night, bár amit kétlek. Akkor lehet, hogy megpróbálom kivinni az 5. éjszakát, de nem ígérek semmit. 2 EM-nél tartunk. 60%, ez szerintem lehetséges. A Foxy, ami eddig nem jön ki, addig jó, mert hogyha nem figyelem a kamerát, akkor rám fut, és össze fogom fosni magamat. Hello! Hát szia! Hogy buginult? Húzzám el innen! Kérlek! Kérlek! Nem szeretlek! Sitt innen! Sitt innen! Jó, elfújni nem fogom tudni. Csika? Hol vagy? Köszönöm!
Hagyjuk. Ja, eddig most nem jön semmi, addig jó még. Bár ebbe a részbe szerintem meg fogok mosalni a Fred Kruegertől. Takarodjál már innen! Előbb voltál itt, nem unod már ezt a helyet? Csak az... Én nem tudom, hogy hogyan hal meg ennyiszer Fortnite-ba. Nagyon szarul játszott. Freddy az... Farkas szénet, azt! Farkas szemet nézett velem, csak... Hányszor halsz még meg, Pali? Ennyiszer én se vesztettem Fortnite-ba. Pedig rólam nem lehet elmondani, hogy egy jó játékos vagyok. Fred Krueger? Fred Krueger, who are you? Jó, csak az. Hallom a zenét, ahogy lejátszol. És Freddy az hogyan támad? Hogyan támadsz, Pali? Ne röhögjél, hanem mondd el! Fox az nézze engem. Nagyon szereteti a kamerát. Hogyan? Nem is lépkedtél. Biztosan T-puszba elrepült. Csak ne. Hát én kivárhattam. Ja, nem várhatom ki, már el fog fogni az áramom. Te lépkedtél. És inkább csak Foxyra pályázom. Hogy kivédjem a támadását, a Foxy támadást. Foxy az akkor megy lassabban, mikor nézem a kamerát, de 17 áramon maradt. Sikerülni fog? Nem fog sikerülni, 15 áramon maradt. 5 EM-nél se tartok. Most én ezt kivárhatom. Mikor mész már? Te, róka. Ja, csak oké, 5 EM, ez egész jó. Első próbálkozásra. Lehet, hogy elsőre fog sikerülni. És én ezt nekem honnan kellett volna tudnom? Hogyan támad Freddy? Hogyan támad Freddy? Én ezt honnan tudjam? Ja, itt vagyok a backstage-nél, ide való vagyok. Hogyan támad Freddy? Oké, 5 perc is itt vagyok. Vagy 2, nem tudom. Én rájöttem, hogy ha Freddy 5-ször nevet, akkor a Cam 4-be van, vagy nem, ott azt akarom mondani, hogy a jobb oldali ajtónak a sarkába, hogyha 5-ször nevet, akkor le kell zárnom az ajtót, mert utána agyből a arcomba ugrik. Oké, ezt jó tudni már. Ezt még nem csináltam, a harmadik éjszakán pedig már akkor is aktív volt. Ez se lesz egy olyan rövid videó. Akkor 5-ször nevet. Számolni kell. Élőadás lenne, ez jobb lenne, mert tudnátok számolni a chaten. És azért is lenne jobb az élőadás, mert nem egy kamerának beszélni. Nem a tablettemhez beszélnék. Nem hozzátok tudnák veletek beszélgetni. De ugye azt előről is elmondom, hogy lehet majd róla szó, mert 62 feliratkozónál tartunk, és hát értitek. És 50 feliratkozónál már volt, de ez majd máskor, ez majd...
Hogy tudsz ilyet, Foxy? Éjjel 12 van. Oké, amint eltűnik a sátorból, be kell csukni a jobb oldali az ajtót. Mert Foxy az egy vadállat. Mire is számítottam egy rókától. Ez... Hogyan mozogsz ennyire, Pali? Csika sem mozog ennyiszer. Ameddig nem nézem a kamerát, addig nem kell lezárni, oké. Szóval amint eltűn a sátorban, lezárom az ajtót, és utána indítom meg. És érzem, hogy jobb lehet. És nem tudom, hogy miért csak Foxit figyelem. Ja, talán azért, mert rohadt nehéz vele bírni. Előbb elindult a Night, azonnal jött. Ha nem láttátok volna. Már nem tudom, hogy ez hogyan lehetséges. Hú, de hülye vagyok. Szóval előző részben is megmondtam, szóval ezt jegyezzétek meg örökére. Oké, egyszer mozgott. Eddig egyszer hallottam. Megvan az egy. Gúnyos nevetéssel nevet rajtam. Az egy. Hogy én előző nighton miért nem gondoltam, akkor mozog mikor nevet. Ezt érdemesnek tartom. Most érzem, hogy ez jobb lesz. Ha eddig Foxin van a kamera, addig tudom, hogy nem fog így elmenni. Demóban ez nagyon legyen megijeszted, de most már itt tudom legalább. Hello! Hú, de megijedtem most tőled, hogy hirtelen itt vagy. Hogy Csika már elérte ezt idáig. Freddyt nem hallottam nevetni. Hagyjuk már. És ilyenkor hol lehet? Jó, ezt addig zárva tartom, mert eddig meg nem találom. Hello! Neked is szépek a Ja, ott van. Freddy az komoly karakter, amúgy egy 2 darab támadási fázisa van. Jó, nagyjából így ugyanott tartok. Ez most lehetősebb. Mozgott. 2. Hogy hova? 2 nevetés volt eddig. Számolom. Ezzel nem játszok el. Csika van a konyhában? Gondolom. Eddig egyszer volt itt Bonnie. Azon kívül semmi gáz. Előzőleg miért nem volt ilyen durva? Night. Első próbálkozásra könnyebb volt. Oké, 3. 2 lépés kell, hogy bezárjam azt az ajtót. És tényleg csak hangor indul el. 3. Előbb volt 3, 4. 4 tart. Jaj, közben te is jöttél. 4, eddig 4 röhögés. Pedig röhögésnél pedig zárom az ajtót. Nem hallottam pedig röhögni. Lehet, hogy ez... Ja nem, csak Csika csinálja ezt a hülyeségét. Bonnie is csinált nemrég. Jó, nyitott lett.
Jó, Foxy szerintem már ma már többször nem fog támadni. Freddy az nem röhög még ki. Jó, majd Csikát az könnyen megmondani, milyen itt van. Jó, hogy így! Oké, most amúgy jó, nyugodtan jöhetsz, itt se tudsz állni. Hello, megtámadtatsz amúgy, mert csuk van az ajtó. És innen el tudsz venni? Kérlek. Fogy az áram. Tesó! Kérlek. Freddy, meg tudjuk ezt beszélni, oké? Okay? Mit csináljátok ezt? Elment? Nem. Nem megy el. Meghaltam. Szerintem ezt holnap próbálom meg inkább. Nem volt ez most lakkos. Te hibád. Hirtelen most átfutsz. Bár csak olyan lenni, mint tegnap. Az amúgy jó, az jó volt. Hello. Nagyon örülök. Csika még mindig matott. Öljé meg, tök mindegy. Végigjátsza a zenét? Már amúgy lehet, hogy közvetélyen van. Most fog így. Engyáján random. De most amúgy kajak megijedtem. Pedig már lehet, hogy 5 AM volt. Eljutottam most kétszer egymás után 5 AM-ig, de nem sikerült. Kikanazlaszták a szemünket. Hát, legalább tudjuk, hogy kék szeműek voltunk. Ez újdonság. Na de hát, köszönöm nektek, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem tetszett, csapassatok egy hatalmas nagy lájkot és iratkozzatok fel, hogy minél előbb meglegyen a 100 feliratkozó. Én Polás Arata voltam, sziasztok! Buy myself another bottle, I don't even check the price. Black jacket on me, looking cute, make sure she looking twice. I don't even wanna go out. It's still cold even when I'm out the house. She wanna play house, what you talking about? I wanna stay out, and I'm just talking out loud. Cigarette the wrong way round. Wake up and I'm upside down, yeah. Well, it's just the way it goes. She like